Az előző podcasthez képest egy hét múltán megint itt vagyunk, egy új beszélgetésre jelentkezünk. Mai témánk: mennyit ér egy ember, és úgy általában az ember élete a mai Magyarországon? Én ezt a hivatást választottam, és ezzel együtt jár az, hogyha én valamit látok, nem azért, mert én különbnek tartom magam, szó nincsen erről, hogy én különbnek tartom magam, meg vannak a magam gyarlóságai, de ez hozzátartozik a hivatásomhoz, hogy szóljak. Én nem ítélkezem akkor sem, hogyha megmondom, hogy amit csinálnak, az ördögi vagy kárhozat jár érte a Biblia szerint. Például, ha valaki azt mondja, hogy szüksége van a honvédségnek szállítógépekre, 2 is vesz belőle, nem elég 1, és azzal elmegy meccset nézni külföldre, akkor én azt ne tegyem szóvá. Vagy amikor arra gondolok, hogy napi 5 millió forintért parkol Mészáros Lőrinc hajója, és egy tankolás, egy parkolás, és nem tudom én, néhány mérföldnyi út ára az annyi, amiből én egy egész éven át tudom a gyerekeket etetni, vagy tudnám, hogyha erre lehetőséget kapnék, akkor ha én ezekben a dolgokban hallgatnék, az vétek lenne Mészáros Lőrinc és Orbán Viktor és a többiekkel szemben is, meg azokkal szemben, akik nem jutnak megfelelő táplálékhoz. Néhány hete, július 17-én, szerdán a Bács-Kiskun megyei Kelebián meghalt R. Imre postás. Az egészséges 59 éves férfit a már hetek óta tartó gyilkos júliusi hőségben küldték az utcára kézbesíteni. A postás rosszulléte előtti napon éppen Kelebián 41,6 Celsius fokkal megdőlt az országos napi melegrekord. A tragédia napján is rendkívüli hőség volt, 41 fok körüli hőmérsékletet mutatott a hőmérő árnyékban. R. Imre testhőmérsékletét a mentő helikopterbe helyezés előtt 43 fokosra hűtötték vissza. Igen, 43 fokosra kellett visszahűteni. De a kórházban már nem tudták megmenteni az életét. Sok más eset is eszünkbe juthat ennek a tragikus hírnek a kapcsán. A kis emberek helyzetéről, a hatalom nem törődömségéről, arról a nyilvánvaló tényről, hogy az emberi élet és egészség szempontjából is hatalmas és megbocsáthatatlan különbségek vannak ebben az országban. Manapság mennyit ér egy ember élete itt Magyarországon? Ugyanis az sem fordulhat elő épp erkölcsi érzékű országokban, hogy emberek szintén az augusztusi rekkenőhőségben azért állnak hosszú sorokban egy rendelőintézet előtt, mert havonta csak egyszer osztanak időpontot ultrahangvizsgálatra. Így sem jut mindenkinek, de legalább megpróbálják. Tudom, demagógia ilyenkor a 25 fokra lehűtött minisztériumi szobákról, pláne a tengeri szellő fuvallatában jachtokon hűsölő úgynevezett politikai elitről értekezni, akik akkor is kivételezett elbánásban részesülnek, ha netán betegek, de amikor az ember zsebében kinyílik a bicska, bizony hajlamos a demagógiára. Tudom, úgy általában a világ, ahol az emberi nyomorúság és szenvedés annyi, mint a pejva, de a legfejlettebb nyugati világ sem oldotta még meg, hogy az életlehetőségek szempontjából egyenlő bánásmódban részesüljön, egyenlő lehetőségekhez jusson minden egyes ember. De az mégiscsak felháborító, különösen a következmények láttán, hogy ne is törekedjenek rá egyes országvezetők, hogy ennyire ne érdekelje őket más, mint kizárólag a hatalmuk megtartása, sőt annak növelése, a saját gyarapodásuk, pláne a saját felfújt egójuk, amellyel a világ vezetőinek sorába képzelik magukat. Ezeket nem szokhatjuk meg, nem szabad megszoknunk, ezekre nem szabad rálegyintenünk, ezekbe nem szabad beletörődnünk. Ezeken minden egyes ilyen esetben igenis minimum fel kell háborodni, és tenni kell ellenük. Hogy hogyan kell ezt nem elfogadni és tiltakozni ellene, több más mellett például erről is beszélgetünk ma Iványi Gábor lelkésszel, a Magyarországi Evangéliumi Testvérközösség vezetőjével, az Oltalom Karitatív Egyesület elnökével. Mielőtt belekezdünk a felvezetett témába, az ön kivonatos életrajzát is felolvasnám, hogy azok is tudják, akik véletlenül nem ismerik, milyen életút áll ön mögött.
Tehát Iványi Gábor 1951-ben Szolnokon született, 72 éves lelkész, aki 2 periódusban volt országgyűlési képviselő is. Apja lelkész, anyja pedagógus és költő volt. Iványi Gábor a 11 testvér közül másodikként született. Nyíregyházán a Vasvári Pál gimnáziumban érettségizett, majd 1970 és 74 között teológus, lelkész hallgatóként tanult a Szabad Egyházak Lelkészképző Intézetében, de 1974-ben a lelkészképzőből politikai okokból fegyelmi eljárás útján kizárták. Egy évre rá 1975-ben eltávolították a metodista egyházból, ahol 1973-tól volt segédlelkész. 77-ben egyesületi joggal való visszaélés címén felfüggesztett börtönbüntetésre ítélték. Még ebben az évben az Illegális Beszélő egyik alapító szerkesztője és a Nyitott Ajtó illegális egyházi folyóirat alapítója lett. Az 1979-ben létrejött Szegényeket Támogató Alap, a SETA alapító tagja lett, majd 81-ben alapító lelkésze volt a Magyarországi Evangéliumi Testvérközösségnek. 1989-től az Oltalom Karitatív Egyesület elnöke lett. 1991-ben szerzett diplomát a Wesley János Lelkészképző Főiskolán. 1996-ban doktorátusi címet kapott a Roberts Wesleyan College-tól, 2008-ban kapta meg az Országos Rabbi Képző Zsidó Egyetem címzetes egyetemi tanárrendet. Ma a Magyarországi Evangéliumi Testvérközösség egyház elnöke és a Békás megyeri Megbékélésháza templom templomépítő parókusa. Ugye a görög katolikusoknál, ha jól tudom, a plébánia megfelelője a parókia, az egyházmegyén belüli közösség gondozása pedig a fölszentelt pap, tehát a parókus látja el, ugye? 1987-től a Wesley János Lelkészképző Főiskola megbízott igazgatója, majd főigazgatója, jó ideje rektora. 2022-ben neve komolyan felmerült, mint az Egyesült Ellenzék köztársaság elnök jelöltje, azonban ezt a Jobbik megvétózta. Lelkiismeretes és fáradtságot nem ismerő munkáját rengeteg kitüntetéssel ismerték el, csak a legfontosabbak a Magyar Köztársasági Érdemrend tisztikeresztje 97-ben, a Magyar Köztársasági Érdemrend középkeresztjét 2006-ban, a Pro Urbe Budapest díjat 2008-ban, a Raoul Wallenberg díjat 2020-ban kapta meg, 2021-ben pedig Budapest díszpolgára is lett. Iványi Gábor nős, 6 gyereke és 9 unokája van. Minden úgy volt, ahogy elmondtam? Ha nagyjából rendben van ez az életrajzi keresztmetszet, kérem, kezdjünk is bele mai tárgyalt témánkba, amelynek nem csak sok évtizedes szemlélőjeként, hanem sajnálatos érintettjeként is hívtam meg ide. Ön jószerével, ahogy figyeltem, az egész életét az elesettekről, kiszolgáltatottakról való gondoskodásnak szentelte. Ez nagyrészt kiderült az életrajzából is, és kiderül mindazokból a hírekből, amiket az emberek kapnak önről. Mégis az ön által vezetett Magyar Evangéliumi Testvérközösség hosszú évek óta próbál lavírozni a hatalom megsemmisítő akcióival szemben, hogy mentse többek közt az egyházok védelme alatt álló hajléktalanokat, szegényeket, kiszolgáltatottakat, valamint a több mint 1500 gyereket tanító általános és középiskolái, tovább az 500 felnőttet oktató főiskolájukat. Mondja meg, hogy miért gyűlöli önt ilyen megveszekedetten a hatalom? Miért akarja kitartóan és sorozatosan hosszú évek óta ellehetetleníteni a munkáját, illetve a munkájukat? Csak találgatni tudom. Az egyik dolog, hogy alkalmasint emlékeztetem mondjuk a hatalom első számú figuráját, a hajdani demokrata önmagára. Orbán Viktor. Orbán Viktorról van szó, igen. És ez lehet, hogy kényelmetlen szembesülés. Az első Orbán kormány alatt kaptam egy üzenetet, Balogh Zoltán közvetítette, hogy közelebb kéne egy kicsit a tűzhöz jönnöm. Hogyha kiállnék egy közös fotóra Orbán Viktorral, akkor kiemelt támogatást adna a munkáinkhoz. Ez mikor volt? 2000-ben körülbelül. És hát én mondtam, hogy te vetnél meg elsőként, hogyha én ezt megtenném. Miért nem akart kiállni a közös fotóra? Ugye az lett volna ebből az üzenet, hogy én összekacsintok azok mögött, akiket ő kíméletlenül nyírt abban az időben, hiszen éppen talán a hajdani liberális önmagától való eltávolodás miatt az egyik fő ellenség az SZDSZ volt. Ugye a liberális internacionálénak volt az elnöke,
és ebből kezdett ilyen ókonzervatívvá, majd szélsőségessé lenni, és ezt én ijesztőnek találtam, és nem akartam ezzel közösséget vállalni. És ez már 2000-ben tetten érhető volt? Érezhető volt ennek az íze, és akkor másrészt mondtam, hogy nekem nincs szükségem a kiemelt támogatásra, nekem csak annyit adjanak, amennyi jár. És állítólag ezen halálosan megsértődött. Ha csak nagy vonalakban is, de össze tudná foglalni, hogy az elmúlt másfél évtizedben milyen lépésekben próbálta meg ellehetetleníteni önt, illetve egyházukat az Orbán kormány? Az első levél, amit 2010-ben kaptam, az felszólított, hogy adjak számot, hogy milyen intézményeink vannak, és ott volt a levél végén, hogy mondjam meg, hogy kinek adom át ezeket az intézményeket. Na most, tehát ez már 2010-ben fölmerült. Igen, és akkor hát először meghökkentem, aztán felháborított ez a dolog, és megírtam, hogy nem értem, hogy miért kellene átadnom. Nem óhajtom átadni. De előtte is volt már egy olyan élményem, hogy én egyetlen egyszer nyertem pályázaton főiskola felújítási pénzt, és abból egy új kampuszt próbáltunk építeni. Ez durván 300 millió forint volt, nem egészen 300 millió, és annyi húzavona volt körülötte, hogy érezvén, hogy esetleg veszélyben van ez a pénz, lóhalálában szerkezetkész állapotra fölhúztuk az épületet, mert ahogy a kormány megalakult, rögtön felszólítottak, hogy adjam vissza ezt a pénzt. Na most mondtam, hogy vigyék az épületet akkor, mert közben gyorsan befejeztük. Szinte az első dolguk ez volt? Egyik dolguk ez volt, hogy elvigyék. Aztán még milyen lépésekben lehetetlenítették el? Hát ugye az egyházi törvény az egy csapásra elvette a 40 évvel korábban szerzett egyházi státuszunkat. Ugye mi 73 és 81 között szűk 8 év alatt mindenféle üldöztetésen átmentünk, ahogy az életrajzomból is kitűnt valamelyest ez, és ott nagyon kemény ellenállás végén, 81-ben a magyar állam taktikát váltott, és elismert és bevett egyháznak nyilvánított. Ez még ugye a szocializmus idejében van. A szocializmus idejében van, ugye ez 81. október 1-ével történt, és ugye azt megelőzte azt, hogy majd 5 évig én például az utcán prédikáltam az elvett imaházunk előtt, amit aztán le is dózeroltak, szóval, vagy házkutatás volt, kilakoltattak. Szóval sok minden ilyet átéltünk, ez jó iskola volt amúgy. Milyen értelemben volt jó iskola? Sosem éltem át ilyet, hogy milyen előzetesben lenni például, milyen köztörvényes bűnözők között. Le is volt tartóztatva ezek szerint? Igen, előre összevágott szalonnát enni, vagy olyan villával, aminek a fogai nem voltak rendesen kipucolva, mert a rabok mosogattak is, és hogy mit jelent egy pricsen harmadmagammal aludni, ahol hát meg kellett verekedni. Mindjárt az első éjjel mindenféle húzavona alakult ki, hát akkor jó erőben voltam még, és meg kellett ezért a helyét ott verekedni. Szóval a tapasztalataimból ez hiányzott, és ma hálás vagyok ezért az emlékért. És visszatérve akkor az Orbán kormányhoz, még milyen további lépései voltak önök ellen? Az egyházi státuszunkat elvették, ezért ez egy állandó vita volt, hogy jár-e pénz, vagy nem. Kiegészítő támogatást elvették, akkor egy évig sikerült azt valahogy kiharcolni, hogy azzal megegyező kiegészítő támogatást adjanak, de nem adták folyamatosan, csak egy évre, és akkor mindig küzdeni mindig nagy harcok árán. Mindig nagy harcok árán lehetett valahogy vergődni. Na most ez a helyzet azóta folyik, tehát 13 éve küzdünk, és közben elmentünk az Európai Emberi Jogi Bírósághoz elérni, hogy a státuszunkat adják vissza. Tehát mi nem egy újonnan alakult felekezet voltunk, és itt végig újabb és újabb ötletekkel tovább tolták a célszalagot a feltételekben. Először 1000 tagot kellett igazolni. Aztán
egy-két hét alatt 10 000 tagot kellett. Tehát mindig módosították a jogszabályt? Módosították a jogszabályt, az alaptörvényt is módosították. Csak azért, hogy Strasbourgban ne legyen igazuk? Csak azért, hogy ne kelljen visszaadni a státuszunkat. De végül is ezt a Strasbourgi pert megnyerték, ugye? Megnyertük 19-re. Hát ugye ez is 6 évig tartott ez a küzdelem, és ebben a magyar állam kártérítést fizetett, hát amennyit hajlandó volt elismerni, a jogászainknak az volt a véleményük, hogy fogadjuk el, mert még ennyit se fognak. Ezt nem ítélte meg a bíróság összegszerűen, konkrétan? Nem, abban hozott ítéletet, hogy nekünk meg kell egyeznünk, és ha nem tudunk megegyezni, akkor döntenek ők ebben. De ennek része volt, ennek a strasbourgi döntésnek az is, hogy helyre kell állítani a státuszunkat. Magyarul visszaadni az egyházi státuszt. Visszaadni az egyházi státuszt, és akkor 19-ben a magyar kormány és a parlament egy olyan törvényt hozott, amivel soha nem tudjuk visszaszerezni a státuszunkat. Viszont ezzel megint megnyílt az út azelőtt, hogy mi visszamehessünk Strasbourgba, mondva, hogy 13 éve nem rendezett az egyházi státuszunk, és az a meggyőződésem, hogy ez az, ami most kiváltotta azt, hogy neki mentek iskoláinknak, nem is a tartozásaink, mert tartozása mindenkinek van, minden iskolának, klikkes iskoláknak is, hanem az, hogy beadtuk Strasbourgba, és látják, hogy ezt mi meg fogjuk nyerni. Na most megnyerhetjük, de addigra már nem lesznek meg az intézményeink. Most legújabban ugye augusztus 27-én bezáratták a MÁV telepi Vezli és Vezli Kincse iskolákat, illetve a Vezli Szegedi óvodáját, általános iskolája és gimnáziuma működési engedélyét is visszavonta a kormányhivatal. A bezáratás, ahogy én olvastam, több száz gyereket és családot érint, ugye? Így van. Ezekben a hetekben pontosan hány intézményüket záratta be Orbán, illetve az irányítás alatt működő kormányhivatal, illetve kormányhivatalok? Ez több mint 10 intézmény. Például a budapesti 2 iskolánkat, ezt a 10. és 18. kerületből a 9. kerületbe összevontuk. Az egész nyarunk azzal ment el, hogy sok millió forint értékben felújítsuk ezt az épületet. Az utolsó pillanatban kitalálták, hogy van 7 ablakunk, ami úgy nem maradhat, és ha az úgy marad, akkor nem kapjuk meg a működési engedélyt. Mi volt a 7 ablak baja? Állítólag szúrákta volt valahol, és hogy azon biztos be fog csorogni a víz. Tényleg kimentek, és nagyítóval végignézték még az ablakkereteket is? Hát ezek szerint igen. Minden esetre adódott valaki Hollandiában, aki ezt villámgyorsan legyártotta nekünk 2 nap alatt, és ezért kimentünk Hollandiába, behoztuk a 7 ablakot, vagy mozgássérült WC-t kellett kiépíteni, mert azt nem lehet, hogy ne legyen. Alig van iskola, amiben mozgássérült WC van. Nincs mozgássérültünk, és nem is tarthatnánk. De akkor kitalálták még azt is, hogy ahhoz állítható tükör is kell, egy speciális állítható tükör. Azt is beszereztük, és amikor látták, hogy... Hihetetlen ez a mennyiségű energia, amit egy kormányhivatal csak azért, hogy találjon egy foltot, vagy egy lukat voltaképpen a rendszeren, mozgósít pénzt, energiát, embereket nem kímélve, és ez ennyi ember asszisztál, mintha nem lenne józan ítélőképesség, hogy álljon már meg a menet legalább egy valakinek. És hát akkor kiderült, hogy mindent teljesítettünk, akkor kitalálták, hogy annyi áram, illetve víz díjtartozásunk van, hogy ez veszélyezteti a gyerekek tanulási lehetőségét, mert mi van akkor, ha kikapcsolják a villanyt meg a vizet. Összegszerűen ez volt az a 150 millió? Az összes iskolánkban ennyi volt a tartozásunk, 150 millió. Na most akkor hadd idézzem ide ezt a napokban kelt hírt, amely szerint az Orbán kormány 15 éves regnálás alatt, és lehet, hogy ez most demagógul fog hatni, de amikor ilyet hall az ember, akkor a demagógia a minimum. Tehát, hogy az Orbán kormány 14-15 éves regnálás alatt az államadósság megduplázódott, csak hitelekből tud élni Magyarország, mégsem szüntetik meg ugye a kormány, pedig igazán jogosan ilyen alapon biztos, hogy meg lehetne szüntetni. Július végén a költségvetési intézmények lejárt adóssága összesen 79,8 milliárd forint volt. Nem voltam rest, kiszámoltam, a kormány felügyeltek költségvetés adóssága 532-szerese, mondom még egyszer, 532-szerese az önök
adósságának, a 150 milliónak. De hogy még tovább javítsam a tisztánlátást, az ország második legjobban eladósodott kormányhivatala, a budapesti kormányhivatal, amely 424 millió forinttal tartozik beszállítóinak, majd 3-szor annyival, mint amennyi miatt ugyanez a kormányhivatal most bezáratta az önök iskoláit. Szóval az jutott az eszembe, hogy milyen ember lehet a kormányhivatalnak, mondjuk a vezetője, álljon itt a neve is, Sára Botond főispán, milyen erkölccsel rendelkezik ez az ember, és engem az sem tesz megértővé, hogy parancsra teszi a dolgát. Milyen emberek ezek? Lelkesen kiposztolta az oldalára azt, hogy sikerült bennünket elgázolnia. Na de milyen erkölcs alapon, hogyha ő egyébként 424 millióval tartozik, miközben önök 150-nel, tehát ő a 3-szorosával szinte. Csak evangéliumi példát tudnék mondani rá, a 10 000 talentummal adós szolgának a történetét, aki 100 dénár miatt börtönbe vetette azt, aki neki volt adósa. Tehát ez egy régi dolog, hogy az ember a másiknak a kiszolgáltatottságát nem nézi irgalommal, és itt valóban arról van szó, hogy mi nem a rossz gazdálkodás miatt kerültünk ebbe a helyzetbe, hanem nagyon határozottan a státuszunk elvétele, a költségvetési kiegészítő támogatás 14 éve elvett volt amiatt, és több mint fél éve a teljes alapnormatívát is elvették. De most a legújabb dolog az, hogy az említett államkincstár közölte, hogy innentől kezdve elveszi nem csak ezekről az iskolákról, amelyeket itt tanévkezdés előtt 1-2 nappal megvonták tőlük a működési engedélyt, hanem a még lábon maradt 3 iskolánktól is. Elveszik a finanszírozást. Na most, ugye Maruzsa államtitkár közölte, amikor elvette az alapnormatívát, ha bírjuk, anélkül, hogy adnának egy fillért is az államtól átvállalt feladatok elvégzésére, akkor csináljuk, ha ilyen kedvünk van, és mondta még, hogy nincs ellátási kötelezettség. Ez egy önként vállalt feladat, ami igaz, de hát mi a mában élő polgárai vagyunk ennek az országnak, és egy normális ország így működik, hogy a szabad polgárai, ha azt látják, hogy van egy olyan terület, amit ők jobban és költségkímélőben tudnak működtetni, vagy ez a hivatásuk, mint ahogy mi a sajátos nevelési igényű és a mély szegénységben élő gyerekeket akartuk csak felkarolni. Tehát mi azon az állásponton voltunk, hogy nem helyes, ha egy egyház túl vállalja magát a közoktatásnak a területén. Tehát nem lehet átjátszani a közoktatást, pláne olyan helyen nem, ahol csak egy közoktatási intézmény van, de ott, ahol a gyerekek mondjuk péntektől hétfőig nem esznek, mint ahogy ez egy általános tapasztalat volt a Szabolcs-Beregi térségben, vagy a Borsodiban is nagyon sok helyen, vagy mindenütt sajátos nevelési igényű gyerekeink vannak. Ez azt jelenti, hogy többféle hátránnyal küzdenek. Ugye az autizmus az egyik legismertebb, de van többszörösen. Írási nehézsége van, számolási nehézsége van, magatartás zavaros, ez nagyon gyakran van. Ettől lettek olyan különlegesek ezek a Wesley intézetek, hogy a gyerekeknek ez otthont jelentett. Hát most, mikor szétzavarták az egészet. Bocsánat, szavát ne felejtj, hogy ez azt jelenti, hogy ezek a gyerekek például egymástól elszakadtak, és különböző tanintézményekben nyertek el helyezést, ha egyáltalán? Hát mondok példát rá, hogy a budapesti gyerekekhez egyenként kimentek autóval, kivittek egy listát, hogy hova vihetik a gyerekeket. Kik mentek ki? A kormányhivatalnak az embereik, és ilyenek voltak, hogy viheti Ibrányba, innen Budapestről. Ibrányba, Nyíregyháza. Ami innen mondjuk 250 kilométer. Hát minimum 250. Ózdra viheti Pilisbe szlovák gimnáziumba a gyerekét, vagy viheti itt Budapesten 2 tannyelvű gimnáziumba azt a gyereket, aki sajátos nevelési igényű, akinek hát sokkal nagyobb energiával kell megküzdenie azért, hogy megfelelő módon el tudja sajátítani az ismereteket. Tehát de ezt már végképp nem értem. Hát azért ezek a kormányhivatalnokok sem tökkel ütöttek meg. Feltételezem, hogy egyik másiknak azért van gyereke. Hát azt tudja, hogy Budapestről Ibrányba naponta, nem tudom, 250 kilométert megtéve, vagy ha még hétvégére ott is hagyja, az képtelenség egy ilyen sajátos nevelésű gyereket ott hagyni. Hát mire gondolhattak? Mi áll mögött? Végtelen cinizmus.
végtelen cinizmus. Talán itt van az a pillanat, amikor azt kellene mondani a munkahelyén, hogy ezt nem vállalja el, akkor sem vállalja, ha ezért kirúgják a munkahelyéről. Na most ez egy olyan ország, amiben a gyávaság az nemzeti érték, és ahol az emberek azt, hogy na de neki el kell tartani a családját, azt mindenek felett való gondolatként tolja előre, és azokat az erkölcsi döntéseket nem hozza meg, amik miatt ez az ország soha nem fog fölzárkózni az európai nemzetek normális családjaihoz soha. Ugyanakkor egy másik hatalmi logika mentén is gondolkodhatna a kormány, képzelem én, amely még mindig nem az emberségé, csak mondjuk a józan számításé. Gondolkozhatna úgyis Orbán miniszterelnök, hogy ön és az intézményei, munkatársai leveszik az államváráról a terhet, amely adott esetben a hajléktalanokról, adott esetben a hátrányos helyzetű gyerekekről és felnőttekről, nincstelen idősökről, beteg gyerekekről való gondoskodást jelenti, amelyet az állam láthatóan nem akar cipelni. Mindezekért cserébe akár életben is hagyhatná önöket, nem? Ezt mi föl is vetettük többször, és el is mondtuk, hogy a gyerekek akárhová kerülnek, nem kerülnek többen nálunk, sőt nálunk kevesebbe kerülnek, mint ha máshova viszik őket. Ez olyan céltalan rosszaság, ami arról árulkodik, hogy abszolút alkalmatlanok arra ezek az emberek, hogy kormányozzanak, hogy egy országot vezessenek, hogy már nem is tudok ilyen magasztos dolgokban gondolkozni, hogy megértsék, hogy ezek a szegény gyerekek, akik azt mondják, hogy de ugye, hogyha mégis megmarad az iskola, akkor hazajöhetünk, mondják így, mert nekik hazajönni az az, hogy a mi iskoláinkba járnak. Nyilván, hogy visszatérjek az eredeti kerékvágáshoz, az a baja önnel a miniszterelnöknek, hogy beszél is, mégpedig gyakran és nem különösebben finomkodva. Például azt mondja a Karmelita Kolostor, a miniszterelnöki rezidencia felszenteléséről, hogy idézem, én ezt nem tettem volna meg, ugyanis miközben látható tömegek éheznek, Orbán Viktor a dőzsölés szimbólumában tölti mindennapjait, és nem akar tudomást venni ezekről az emberekről. Ez ugyanolyan képmutatás, mint az, hogy keresztény demokráciának hívja, amiben élünk. Én ezt a hivatást választottam, és ezzel együtt jár az, hogyha én valamit látok, nem azért, mert én különbnek tartom magam, szó nincsen erről, hogy én különbnek tartom magam, meg vannak a magam gyarlóságai, de ez hozzátartozik a hivatásomhoz, hogy szóljak. Én nem ítélkezem akkor sem, hogyha megmondom, hogy amit csinálnak, az ördögi vagy kárhozat jár érte a Biblia szerint. Például, ha valaki azt mondja, hogy szüksége van a honvédségnek szállítógépekre, 2 is vesz belőle, nem elég 1, és azzal elmegy meccset nézni külföldre, akkor én azt ne tegyem szóvá. Vagy amikor arra gondolok, hogy napi 5 millió forintért parkol Mészáros Lőrinc hajója, és egy tankolás, egy parkolás, és nem tudom én, néhány mérföldnyi út ára az annyi, amiből én egy egész éven át tudom a gyerekeket etetni, vagy tudnám, hogyha erre lehetőséget kapnék, akkor ha én ezekben a dolgokban hallgatnék, az vétek lenne Mészáros Lőrinc és Orbán Viktor és a többiekkel szemben is, meg azokkal szemben, akik nem jutnak megfelelő táplálékhoz, akik mondjuk, hogy állami gondozásban nőnek fel, hogy ne csak mindig azokat mondjam, akik saját családjukban éheznek, de ami így kibukik, ami nyilvánvalóvá lesz. Még nem is arról van szó, hogy én leplezem le. Csak muszáj hozzáfűznöm azt, hogy miközben valaki egy akkora stadiont épít, aminek a befogadó képessége 2-szerese annak a falunak, mint ahol a stadion épül, akkor ott valami nagyon nagy baj van, és ha én nem szólok neki, akkor vétkezem vele szemben is. Azt tudjuk, hogy a természet sajnos úgy van megalkotva, hogy szenvedésre, fájdalomra, halálra épül, hogy csak a legkézenfekvő példát hozzam ide, az oroszlán ugye, hogy csillapítsa az éhségét, élve tépi szét az áldozatát. Richard Dawkins, brit etológus, több nagy sikerű könyv szerzője, például azt hiszem így fogalmazott, Szadista barom, a fürkész darázs, amely
eleven hernyókba petézik, és a fürkész lárvák úgy fejlődnek, hogy fokozatosan felzabálják az élő hernyó belső szerveit. Na most mindezt miért mondom? A társadalomfejlődés adott pontján csak az emberi társadalom üzenthadat a fájdalomnak és a szenvedésnek, mármint a sajátjának, mert azért más élőlények szenvedését az ember maga is képes és hajlamos előidézni. De mit gondoljunk arról az államról, annak a vezetőjéről, aki az orvostudomány hatalmas fejlődése és a demokratikus rendszerek fejlett szociálpolitikája ellenére a 21. században sorsukra hagyja az emberek nagy csoportjait, éhezni, fázni, szenvedni hagyja őket, mert a sajátjai gyarapodására és személyes mániáira, például az előbb említett focira költi a pénz, vagy a pénz egy igen jelentős részét. Kározatos bűnben él, és ha az ember szereti a hazáját, és ha becsüli azokat, akiket valaha tisztelettel szemlélt, mert én is azok közé tartozom, akik, amikor először például hallottam Orbán Viktort beszélni, akkor én túl voltam már sok mindenen, házkutatástól kezdve, és ilyen kicsit megfáradt öreg harcosnak éreztem magam, és azt gondoltam, hogy na itt jöttek azok a fiatalok, akik elhozzák Magyarország számára azt, amiről régóta álmodtunk, és ezért én gyászolom ma is azt a valakit, aki mindenről megfeledkezve nagyobb jólétben él, mint egy király. Egyébként ön, miután személyes kapcsolatban volt ugye a rendszerváltás környékén, jó ideig Orbán Viktorral, miközben ezeknek a vegzatúráknak volt kitéve, soha nem próbálta meg, hogy személyesen kezdeményezzen találkozót vele? Ez lehet, hogy az én gyengeségem, hogy erre valahogy nem tudtam eljutni. Ebben lehet, hogy igaza van, és voltak sokan a környezetemben, akik erre megpróbáltak ösztönözni, és nem tudtam rászánni magam erre a dologra. Mi tartotta vissza? Ezt azért nem gondoltam teljesen végig, mert nincs rá lehetőségem. De meg kellene mondanom például azt is, hogy szégyelje magát. Szégyelje magát, hogy romba döntötte az álmainkat, hogy elvette a gyerekek jövőjét, hogy egy olyan világot épített itt fel, amiben semmi reményük. És ezekből a gyerekekből nem lesz semmi, mert még akkumulátor összeszerelést sem csinálhatnak, arra is külföldről hozzák be az embereket. Na most, ha én ezt nem mondom meg neki, hogy azzal üzgérelted a menekülteket, hogy elveszik a munkáját a magyaroknak, hogyha bejönnek, és most nem jutnak hozzá a magyar munkavállalók a munkahelyhez, mert még olcsóbban tudod Ázsiából vagy Távol-Keletről behozni a munkavállalókat, nem szégyelled magad ezért. Ez mindenképpen ki kellene mondani. Úgy érzi, akkor szolgálna a saját becsületét. Igen. Vagy azt mondanám neki, hogy egy olyan oktatási rendszert hoztál létre, ami sehova nem vezet, és ezeknek az embereknek esélyük sincs arra, hogy egy olyan értelmes jövőt építs. A te gyerekeid külföldön tanulnak, miközben itt a gyerekek nem jutnak be nem fognak bejutni a felsőoktatásba, mert te döntötted el, hogy ők nem juthatnak be. És afelől van kétsége, hogy abból az alapállásból, ahonnan ön közelít a problémákhoz, nem minden úgy van, mint abból az alapállásból, amelyből egy miniszterelnök, illetve a miniszterelnök. Azért mondom ezt, mert jól emlékszem Bogár László kormánypárti közgazdász 2013-as helyzet leírására, amelyben a társadalomnak a harmadáról beszélt, amely végképp elveszett. Ahogy fogalmazott egy írásában, már semmiféle eszközzel nem lehet visszahozni őket a végső nyomorúságból. Számszerűsítve azért itt 3 milliónál is több emberről van szó. Orbán Viktor látja ezt a csapdát, mondta Bogár László, csak nem beszélhet őszintén a valóságról, nem derülhet ki, hogy ezeket az embereket, ezt a 3 milliót igenis ott kell hagyni az útszélén, mert ha nem így teszünk, akkor a többiek soha nem fognak célba érni, árult el tehát ezt 2013-ban Bogár László kormánypárti közgazdász. Vagyis a magyar miniszterelnök a 21. század elején
lejátsza az én olvasatomban a 16. századi Anglia eredeti tőke felhalmozását, amikor sokak nyomora árán kevesen gazdagodtak. Igazi álkérdést teszek föl. Ön szerint fejlődhet-e úgy egy ország, hogy lakóinak egy részét a sorsára hagyja a politikai vezetés? Indokolhatja-e bármi, például a többség állítólagos érdeke ezt? Nem csinál titkot ebből, hogy ez húzódik meg az ő döntései mögött, de miután akiket ő kiválaszt és helyzetbe hoz, azok nem azok a személyek, akik a tehetségük révén, erőfeszítéseik révén, véres veríték árán jutottak ebbe a pozícióba. Önmagában az, hogy rengeteg pénz felett diszponálhatnak, az nem fog Magyarország számára a fejlődést hozni, és akkor megint nem demagóg dolog ez, de minden nap elimádkozza egy hívő keresztény magyar a mi atyánkot. Ugye magyarul az van benne, hogy a mi mindennapi kenyerünket ad meg nékünk ma, és ezzel azt mondja el, hogy van egy szint, amit Isten mindenki számára akar biztosítani, és amíg ez nem teljesül, addig a többiek extra igényeire nem fog áldást mondani. Tehát azon nincsen Isten áldása, hogy valaki mód felett gazdagodik, pláne úgy, hogy valaki az általa deformált törvényalkotás segítségével juttat olyan közpénzeket, amelyet nem az ő társadalmi rétege izzadt meg. Tehát az embereknek az nem lehet cél, hogy ők azért éljenek, dolgozzanak, álljanak a kohó mellé, vagy szereljenek akkumulátort, hogy az ő adójukból egy szűk réteg, egy nagyon szűk réteg eszméletlen módon meggazdagodjon, és mondom, nem az fog ebből következni, hogy ők meggazdagodván eljutnak oda, hogy akkor jótékonykodni kell, akkor gimnáziumokat kell építeni, akkor nem tudom én, kórházakat kell felújítani, mert ezeket sorsukra adják, ezeket az intézményeket, mert nekik erre nincs szükségük, mert ők nem ott gyógyulnak, és nem ott tanulnak ezeken a helyeken. Én újra csak azt tudom mondani, hogy van egy szint, amit mindenkinek biztosítani kell, és ezek egyszerű dolgok. Az, hogy egészségesen tudjon táplálkozni, hogy elérhető áron hozzáférjen az egészségügyi ellátáshoz, hogy az oktatásból ne maradjon ki, hogy ne fázzon, és így tovább. Tehát én ott húznám meg a dolgot, hogy ezt biztos tudnánk biztosítani, és lehet, hogy a tetején akkor nem tudnának jachtot venni, vagy repülőgépet, vagy kastélyokat, és nem tudom én minden egyebet, de az, hogy ők hozzájutnak ehhez az eszméletlenül magas gazdagsághoz, az nem eredményezi náluk azt, hogy húzóerővé válnak az országnak a gazdasági fejlődésében. Egy egészen más aspektust kiemelve, azt a helyzetet a többség nálunk láthatólag tudomásul veszi, hogy ma Magyarországon jobb sorsra érdemes felnőttek válnak hajléktalanná, hogy gyerekek éheznek, hogy az előbb mondta, hogy nem is kevesen hónapokat, esetleg egy évnél is többet várnak arra, hogy valamelyik lepusztult egészségügyi intézmény megszabadítsa őket a szenvedésüktől. De évekkel ezelőtt némán tudomásul vették az emberek, például azt is, amikor az embertelen kormányzat a Covid idején, nyilván emlékszik rá, a kórházi ágyak 60%-ának kiüresítéséről egyik napról a másikra döntött, és rengeteg haldokló, amputált, rákos, rehabilitálásra szoruló beteget küldtek haza, egyetlen hétvége leforgása alatt mondom, teljesen értelmetlenül, ráadásul húsvét szent ünnepén. Magyarországon vagyunk, és ezt nem győzöm sajnálni és szégyelni, hogy ez megtörténhet, hogy nem tódulnak az emberek az utcára, és nem tiltakoznak igazán ez ellen. Hát valóban, ahogy a fogyatékkal élőktől is megvonták a támogatást, nem nagykorú ez az ország, sajnos. Sajnos azt kell mondanom. Talán hiányzik a polgárság, hogy vagy oda veszett a 80 évvel ezelőtti szörnyű világégésben, és sosem tápászkodott ebből igazán fel az ország, de egyáltalán az, ami korábban jellemezte azt a világot, hogy kitüntetés volt adni, alkotni, részt venni valahogy a fejlődésben, ez eltűnt. Tehát mindenki kapni akar, és például amikor a magánnyugdíjpénztár 3000 milliárdját lenyelte a kormány, akkor többen örögtek, és azt mondták, hogy ezt biztos nem fogják
az emberektől egyetlen egy nyíkhanást nem lehetett hallani. Illetve volt nyíkhanás, csak semmilyen tett nem követte. Semmilyen tett nem követte, és akkor azon tűnődünk, hogy ez talán egy nemzeti sajátosság, hova kell visszamenni, ugye a szociális munkában azt tanítjuk, hogy úgy 150 évet kell visszamenni, ahhoz, hogy megértsük, hogy a dolgok ma miért tartanak ott, ahol vannak. Na pont ezt akarom kérdezni, miért volna érdeke Orbán Viktor államának a polgári szabadság, a polgári jellem, vagy a polgári karakter terjedése, hiszen a polgári szabadság autonómiát jelent, és Orbán, aki olyan kényes egyébként a saját szuverenitására, szinte tűzzel, vassal írtja az autonómiákat, a polgárokét, az önkormányzatokét, az intézményekét, a civil szervezetekét, mindenkét, aki a központi hatalomnak ellensúlya, kontrollja lehetne. De nekem nem az a dolgom, hogy megértsem ezt a törekvését, hanem nekem az a dolgom, hogy azt hangoztassam, és ezért kell megszólalnom szüntelenül, hogy ő nem engedheti meg magának, ő nem állhat. A szabadság az egy isteni ajándék, de én nem azt látom, hogy ő neki van egy olyan sajátos álma, ami majd valamikor a kicsit távolabbi jövőben egy olyan világot teremt, ami az ibrányi és nem tudom én kislétai romák számára is elhozza azt a lehetőséget, hogy az ő gyerekeikből is legyen rendőrkapitány, vagy főispán, vagy nem tudom én, mi soha nem fognak tudni kitörni abból a nyomorúságból, amiből jelenleg vannak, még mindig vannak cigánytelepek is, ami hát egy botrány, mert annyi pénz folyt be itt az Unióból is éppen ennek a hátránynak a felszámolása, hol vannak ezek a pénzek, el vannak lopva. Soha sehol nem látom azt, hogy halvány mértékig is szándékában lenne az, hogy vala másra gondoljon, mint önmagára, és a saját környezetére. Ha jön a világháború, hát ő akkor majd nem tudom hány emeletes bunkerében 60 pusztán ezt át fogja vészelni, de hát egy olyan világban kéne gondolkozni, amin az utolsó kisbürgözdi faluvégi embernek is van minimális esélye legalább arra, hogy egy nehézséget túléljen. Azt mindenki látja és tudja, hogy tragikus a hazai egészségügy állapota, és nem csak azért, mert egyre másra zárnak be a kórházi osztályok, növekvő orvos és szakápoló hiány van, óriásiak a várólisták, hanem azért is szörnyű az egészségügy helyzete például, mert az orvosok egy része is bizony már úrnak érzi magát a kiszolgáltatott betegekkel szemben, amikor például, mint a minap 8 órányi várakozás után hazaküldenek egy szenvedő idős asszonyt, akinél a korábbi, úgy emlékszem, combnyaktörés műtétjén beültetett csavar a csontvelőjébe fúródott, és iszonyatos fájdalmakat okozott ez neki. Mint hogy azt is látjuk, mert minden nap olvassuk, tapasztaljuk, hogy nincs pedagógus az iskolákban. Döbbenetes, hogy ha jól olvastam, 30 000 tanár hiányzik az oktatási rendszerből, de ez a magyar kormányt és annak vezetőjét nem igen érdekli, vagy szintén olvashatjuk, feltéve, hogy tájékozódni akarunk arról a közegről, amelyben élnünk adatik, hogy a világi és egyházi hatalom tetszés szerint zavar el iskolaigazgatókat, lelkészeket, hiába a szülők és a hívek tiltakozása, mint hogy azt is tapasztalhatjuk, hogyha valakik az ellenzékre szavaznak, az állam megbünteti őket oly módon, hogy kisemmizi az önkormányzatukat. Miközben a másik oldalon meg az állam, a miniszterelnök veje irodaházainak árfeletti megvásárlására költi a pénzt, ezzel egy időben pedig minden harmadik nyugdíjas mély szegénységben kénytelen élni. Vagy vasútvonalakat számol föl a kormány, és a meglévőknél pedig a szükségesnél órákkal több időt tölt az utas a vasút lerohasztott állapota miatt. Gyakorlatilag egyre kevesebb dolog van, ahogy én tapasztalom, ami működne ebben az országban, amihez az emberi élet szempontjából szükség lenne. De az emberek, és ez a kérdésem újra és újra, ezeken miért nem háborodnak fel? Mit gondol erről? Hiszen ez a mindennapjaikat érinti. Ez tényleg bármerre lép, mindig ebbe beleütközik, és mégis valahogy túllép rajta. Miért? Mert mindig várjuk a különböző messiásokat, akik majd csodát tesznek, és nem jönnek a messiások igazán, miközben másoknál az emberek a maguk kezébe veszik a sorsukat. Tehát ezért mondom újra, hogy az erre való nevelést az iskolában kell csinálni, és hogyha Orbán Viktor ezt nem akarja, az az ő dolga, de az én dolgom akkor is, hogyha ennek megvan az a kockázata, hogy szétverik az iskolát, mert ez az egyik ok nyilvánvalóan, hogy a mi iskoláinkban más légkör
uralkodik, vagy a főiskolánkon is, hogy én ott, ahol vagyok, ha nem tudom az egészet befolyásolni, akkor legalább azt a környezetet, amiben mozoghatok, ahová elér a szavam, azt a saját magam példájával is, akár a nehézségeket is vállalva, és újra elmondva, hogy nem lehet megúszni. A szabadságnak ára van, és csak az lesz szabad, aki ezt az árat megfizeti. Nem gondolja, hogy a polgári öntudat és a polgári önérzet elveszett, ha volt egyáltalán? Illetve, hogy hová lett a szolidaritás az emberekből? Mondom még egyszer, ha volt egyáltalán. Mert bár tudom, hogy önök nem először kapnak jó érzésű emberektől sok milliós adományokat, amikor az állam ugye el akarja lehetetleníteni az intézményeiket. Nem mondom, hogy nem szép és nem nemes dolog a szolidaritás, ilyen módon történő kifejezése, de ebben megint benne van egyfajta tehetetlenség. Ugyanis azok, akik például önökkel, másokkal szolidárisak, nem az okot, az állami önkényt akarják megszüntetni, csak az önkény áldozatainak a túlélését próbálják meg elősegíteni. Nagyon jó gondolat. Ez miért csak így tud működni, ez a kérdés? Hát jó és nehéz gondolat, és ez az, ami miatt sosem értettem azt, hogyha például a parlamentben egy képviselőt megbüntettek akár több millió forintra, és ez nem egyszer előfordult, hogy akkor a támogatóik ezt összegyűjtötték ezt a pénzt. Mert nem tudtam volna nekik mást mondani, mint azt, hogy ülj le. Akkor mondd azt, hogy nem fizeted be ezt a bírságot, és ha ezért letartóztatnak, ülj le. Hát a Gandhi ezt csinálta, ugye annak idején, hogy nem lepődött meg azon, hogy őt a megszálló angol gyarmatbirodalom börtönre ítéli. Ez vele jár. Tehát én is most rabosítva vagyok, ugye, hatóság elleni erőszakkal vádolva 5 és 15 év közötti börtönbüntetéssel fenyegetve. Nem lepődöm meg ezen, és nem vagyok naív, hogy azt képzeljem, hogy ez biztos, hogy nem fog előfordulni, bár többen mondanak ilyet. És azt mondom, hogy akkor ezt minden meglepetés nélkül tudomásul kell venni, és azt gondolom, hogy aki nem adja meg az árát, hát az így fog járni, mint ami Magyarországot jellemzi. Ma ott tartunk, hogy van, aki nem meri maga odaadni a pénzt, hanem keres valakit, egy bátrabb embert, akire rábízza a pénzt, hogy adja az oda, mert ha kiderül, hogy ő odaadta a pénzt, akkor a nyakára küldik az apehot, vagy a nem tudom én kicsoda. Hát ez a kérdés, hogy ön szerint miért nem képes ez a társadalom megszervezni önmagát, a saját ellenállását? Alapvetően mi hiányzik hozzá? Nem tudom, hogy milyen történelmi pillanat kell. Talán amikor a dolog csillagzata állása olyan, hogy az emberek ráébrednek arra, hogy itt az idő. A szolidaritás, ami az emberek egy részéből időnként fellángol, hatalmi propagandával elfojtható, ha az a kérdés, hogy például segítsük-e az ukránokat, akiknek az országát egy diktatórikus és gyilkos nagyhatalom éppen porig rombolja, együtt az ott élő polgárok életével, otthonával, egy életen át összekuporgatott vagyonkájával. Miért nem működik az empátia? Az a képesség, hogy beleélem magam ezeknek a mindenüket elvesztő, földön futó vállalt embereknek a helyzetébe, és tudom, mit éreznék, ha velem is ez történne. Ez nem egy olyan nagy dolog ebbe beleérezni, vagy beleélni magát az embernek, és lám Magyarországon mégsem működött, mert a lakosság egy igen jelentős része egyszer csak a kormánypropaganda hatására orosz pártivá, Putyin pártivá lett. Hogy van ez? Hát csak együtt tudok ezen háborogni. De hogy ez miért van, ezt nem tudom megfejteni. A jó érzésű, tisztességes polgárnak ilyenkor azt az elvet kell követni, hogy nem elég valamit nem csinálni, vagy nem elég titokban csinálni, hanem demonstratíva kell csinálnia. De az erre való nevelésnek a családban, vagy az iskolában van a helye és ideje. Tehát ha ez nem kezdődik el gyerekkorban, akkor felnőtt korban nagyon ritkán szokta az ember. Ez olyan, mint a hegedű tanulás. Tehát, hogyha nem kezdi el kisgyerekként, akkor egy bizonyos szintre eljuthat, cincoghat a saját örömére, de nem lesz művész belőle. Na de a szülők is már ebben a közegben szocializálódtak, tehát már ők is magukkal hozzák ezt a félelem és rettegésnek valamiféle olyan változatát, amiből adódik az, hogy a gyereket nem nevelik bátornak, nem nevelik kiállósnak,
pedagógusnak, hanem jobb az, fiam, hogyha meghúzod magad, abból baj nem lehet. Vagy mondjuk az iskolarendszerben ezek a megnyomorított tanárok, hát képtelenek szuverén módon fellépni és tanítani, egész egyszerűen azért, mert a tankerület, a felügyelőség azonnal a fejükre koppint, ha valamiféle autonómiát mutatnak. Boldog az a kor, amiben emberek megszakítják ezt a folyamatot. Tehát meg kell szakítani azt, hogy megalkudjunk a jobb körülményekért, és legyünk olyan pedagógusok, akik elmagyarázzuk a gyerekeknek, hogy ne ugrálják, kisfiam, mert akkor nem lesz belőled semmi. Ugráljál, és vállaldanak a kockázatát, hogy nem lesz belőled semmi. De így megváltoztathatod a világot, megfordíthatod a világot, de magától nem fog megfordulni. Újra és újra el kell mondani, hogy a szabadságért valaki meghal, és én ezért szabad leszek, és vállalni kell a szenvedést, át kell menni a Vörös-tengeren, és át kell menni a pusztán, és mindenféle gyűrödést vállalni kell, ha meg akarunk érkezni a szabadságban. És aki ezt nem fizeti meg, az örökké szolgaságban marad. Azt például hogy látja, van-e még helyes szerepe Magyarországon, és egyáltalán a racionális gondolkodásnak és érvelésnek? Hiszen nem csak a politika, hanem ezek a közösségi platformok is, a gyűlölet vagy a rajongás terepei, az érvelőbeszédre többnyire megbélyegzés, szidalmazás, kiutálás a válasz ott is. Csak önmagából indulhat ki az ember, és azt mondhatja, hogy akkor én elkezdem. És azt nem én ítélem meg, hogy van ennek értelme. De én csinálom. Ki akarja, követi. Ki nem tudom ráerőltetni a dolgot. De vajon van-e ennél tisztességesebb hozzáállás? Mint hogy az ember igen érvelni fog, vagy lemondunk erről örökre. És akkor marad ez az értelmetlen játék. Vagy valaki azt mondja, hogy én szeretném megszakítani ezt a folyamatot. De az embereket az évtizedek kemény munkájával beültetett előítéletek és gerjesztett érzelmek vezérlik, nem az érvek és a tények. Hát akkor bele kéne nyugodnunk, hogy ez így van. Én mégis azt mondom, hogy meg kell célozni a magasabb szintjét a dolgoknak, és el kell kezdeni tanítani az embereknek az érvelő gondolkodást, és azt, hogy meg kell fizetni az árát a szabadságnak. Lehet egy olyan tehetségű miniszterelnök, mint amilyen tehetséges az Orbán Viktor, ezt ne vitassuk el, hogy ő egy tehetséges ember. Jelen időben is mondja ezt? A tehetség nem múlik el, az ember elromolhat, és a tehetségét felhasználhatja aztán arra, hogy bűnöket kövessen el. Hát azért is mond bírálatot az ember, mert nem tudja elfogadni, hogy azok, akiknek megvan a maguk tehetsége ahhoz, hogy akár ezt is megtegyék, lemondanak erről, és bűnöket követnek el inkább a nagy tehetségükkel, és mások nyomorúsága árán is inkább a maguk jólétét és kikezdhetetlenségét formálják. Arról mit gondol? Mondhatjuk még egyáltalán, hogy Magyarország európai ország? Ugyanis azt lehet látni, hogy az Orbán-féle felfogás és politikai ideológia kidobja az ablakon az európai társadalom fejlődést, és benne a magyart is, hiszen 1848 sem akart más, mint amit a felvilágosodás fél évszázaddal korábban, nevezetesen, hogy teljesen mindegy, gazdag vagy-e vagy szegény, hogy hol helyezkedsz el a társadalomban, jobbágy vagy-e vagy földesúr, ugyanaz a méltóság, ugyanazok a lehetőségek, és ugyanaz a védelem illet meg mindenkit. De a magyar miniszterelnök szemlátomást visszatér a középkorhoz, a feudális hierarchiához és a keresztény felfogáshoz, amely isteni jutalomban és büntetésben gondolkodott, nem az evilági élet etikájában. Tehát ebben az értelemben kérdezem, mondhatjuk-e még egyáltalán, hogy Magyarország európai ország? Magyarország ma már nem európai ország, nagyon messze van attól az állapottól, attól a lelkesedéstől és attól a reménytől, amikor felvettek bennünket, akkor áthatotta az országot. És azt is kijelenthetjük, hogy ha ma jelentkeznénk, nem vennék fel Magyarországot az Európai Unióba, és igazuk lenne. Az Uniónak is szint kellene vallani, és ki kellene jelentenie
nem járnánk rosszabbul, ha kijelentenék, hogy akkor így tessék kifáradni az Unióból. Mert hogy talán nem járnánk rosszabbul? Nem. Hát nagyon rosszabbul járna az ország. Hát, de az emberek ráébrednének, hogy ez a fajta elkényelmesedett hozzáállás, ami nem akar áldozatot hozni azért, hogy megküzdjünk ezekért az értékekért, ide vezet. Mert mi lenne az áldozathozatal? Hát mondjuk például, hogy elküldenék Orbán Viktort, hogy legalább jó helyre húznák be az X-et, mert ehhez nem kell túl nagy bátorság, még akkor sem pontosan tudom, hogy különösen vidéken még ezt is milyen nehéz egyes embereknek megcsinálni. De gondolja, az emberek tájékozottak? Az emberek többsége differenciáltan gondolkodik, tájékozódik eléggé? Tudja, hogy miben él? Nem csak küzdelme van a mindennapi megélhetésért, és minden más kívül reked az érdeklődésén? Lehet, hogy igaza van, hogy az emberek többsége ilyen, de lehet hatni. Hát a propaganda hat, csak éppen ellenkezőleg. Ellenkezőleg, de hát akkor ki kell találni, hogy milyen propagandával lehet mégis hatni, ha lehet. De ha abból indulunk ki, hogy nem mi tartjuk a kezünkben a tömegtájékoztatást, és úgyis hiába való, akkor adjuk fel, akkor ne foglalkozunk ezzel. De hogy azokat az embereket, akik ma ennek az országnak megrontói, akik bennünket már kivezettek régen az Európai Unióból. Már ugye az Európai Unió normáiból. A normáiból, pontosan így kellene fogalmaznom. Azoknak azonnal távozniuk kell, ez a legkevesebb. Tehát én ha ebbe beleszólhatnék, azt mondanám neki, hogy az megúszhatja az életfogytig tartó börtönbüntetést, aki önként visszaadja azt, amit ellopott, és bocsánatot kér azokért a bűnökért, amiket elkövetett. Én abban a megállapodásban nem hinnék, hogy amit elraboltak, vihetik. Hogyha erre a többségben nincsen bátorság, hát akkor sóhajthatunk egyet, és azt mondhatjuk, hogy ez az ország jutott nekünk, és attól még lehet szeretni, mert én is így vagyok vele, hogy akkor is szeretem, hogyha most éppen egy hete történt, hogy vidéken valakivel beszélgettem, aki elmagyarázta, hogy milyen szerencse, hogy Orbán Viktor viszont megment bennünket mindig a végső romlástól, és nem tudtam elérni, hogy rájöjjön, hogy nem, hogy megment bennünket, hanem ő idézi elő ezt a szörnyűséget, amiben az ország van. Tehát ő a megrontója ennek az országnak. És arról mit gondol, akár politikai, akár vallási értelemben, nevezheti-e magát kereszténydemokratának az a politikai hatalom, amely így bánik egy országgal, illetve a rábízott polgárokkal? Nem, semmiképpen. Az egy elképzelhetetlen dolog, hogy valaki egyszerre legyen keresztény, és az erkölcseit tekintve távol legyen attól a normától, amit Jézus képviselt, és ha valamit nagyon határozottan képviselt, akkor az éppen a szegények és a kiszolgáltatottak gyakorlati szeretete volt. Például Maruzsa államtitkár, aki, én jól tudom, a kormányban a kereszténydemokrata szárnyhoz tartozik, képes megcsinálni azt, hogy gyakorlatilag egyik óráról a másikra sajátos nevelési igényű gyerekeket abba a helyzetbe hozzon, hogy semmi reményük nincsen arra, hogy alapvető szinten megtanulják az elemi dolgokat, vagy megkapják azt a fejlesztést, amire mindenképpen szükségük van, semmi nem érdekli, megcsinálja. Ez csak végrehajtja a főnök utasítását. Hát még néha az embernek az is kísértése, hogy még nem is biztos, hogy a főnök akarja, nem ő akar ezzel jó pontokat gyűjteni. Az nem lehet kereszténydemokrata, és nem lehet tisztességes ember. Az emberek azt, hogy ki kereszténydemokrata, etikai kérdésekből szeretnék megállapítani, és ezek nagyon egyszerű dolgok, hogy hogyan viszonyul a másik emberhez, aki bajban van, hogyan viszonyul a közvagyonhoz, amivel tisztességesen kell bánni, hogyan használja a tájékoztatást, ami az embereknek szükséges ahhoz, hogy eligazodjanak a világba, és ha valaki ezeken a területeken bűnöket követel, az nem kereszténydemokrata.
Ön egyházi ember, lelkész. Mit gondol, mit érez, amikor az állam és az egyéb egyházak mai összefonódását látja, különösen amikor az egyházak mohóságát tapasztalja, amellyel pénzt, ingatlanokat, iskolákat, kórházakat sepernek be ezek a kezes bárányként működő egyházak maguk alá, miközben persze elveszítik a lelkeket. Én szégyenkezek egyrészt ilyenkor, és úgy érzem, hogy nem tudom megmagyarázni a másik számára, hogy létezik másfajta megközelítés is, és hallom megint csak az írásnak a szavait, hogy miattatok káromoltatik az Isten országa. És ezt vallásos embereknek mondja a mester. A szégyen, a keserűség és a csüggedés vesz ilyenkor rajtam erőt, de hát nem tudok más tenni, mint ez a dolgom, hogy ez ellen prédikáljak, és hogy az életemet úgy éljem, hogy mindenki előtt nyilvánvaló legyen, hogy nem ezen normák szerint élek. Hogyha az ember nem dolgozik ellene, ő is önző lesz, ő is harácsolni fog. Tehát ezek olyan dolgok, hogy nem születik az ember önzetlenségre, legfeljebb egyiknek, másiknak nagyobb késztetése van arra, hogy elvegye a másikét. Nekem például nincsenek anyagias vágyaim, de ez nem erény, mert sosem voltak anyagias vágyaim. Tehát nekem nem kellett különösebben küzdeni azért, hogy ne halmozzak házakat, vagy járműveket, vagy pénzt, vagy egyebet, de azt tudván tudom, hogy ez egy természetes emberi hozzáállás. Nem lehet boldog az az élet, amelyik harácsolásban leli örömét, vagy a másik szenvedésében. És mit érez, mit gondol akkor, amikor azt látja, hogy a hitet, a vallást, a vallási szimbólumokat évek óta sorozatosan politikai célokra használják fel, hogy csak a legutóbbi példát, a Gellért-hegyi szabadságszoborra készülő óriás keresztügyét említsem. Annak ellenére, hogy ön hívő, vallásos ember, megérti, amikor sokan, az ateisták, de nem csak az ateisták, tiltakoznak a szabadságszoborra készülő kereszt ellen? Annyira megértem, hogy én is aláírtam a tiltakozást, és felháborodást érzek, és látom azt a sandaságot is, ami oda trottyantja ezt a jelképet, aminek ott semmi keresnivalója nincs. Nevetséges az, aki akár a vallási jelképeivel így kérkedve áll ki a világ elé, és azt gondolja, hogy ez hatni fog az emberekre, és nem is tudom, milyen hatást fog elérni. Azt, hogy az ő ambícióit akkor jobban fogják támogatni, nem tudom. De sokkal inkább én azt gondolom, hogy egy ilyen tett mögött egy olyan szándék van, hogy törjük meg az embereknek az akaratát, és ha nem tetszik nekik, akkor ne egy, hanem két keresztet rakjunk oda, hogy tanulják meg, hogy hol lakik a Jóisten, tehát hogy ki az Úr a háznál, és ezért megvetem, nem csak egyszerűen haragszom, hanem megvetem ezt az egész dolgot. Ön szerint, ha egyáltalán, helyreállítható még Magyarországon az állampolgárok, az emberek méltósága, az állam becsülete, és miként teremthető meg újra a demokratikus politizálás lehetősége? Ilyen 14 év után van erre még remény? Nem lehet lemondani róla. Csak ezt tudom mondani. Remény mindig van, és mindig helyreállítható a dolog. Hát ugye most a nagy olvadások miatt mamutok kerülnek elő, és most éppen ma olvastam ezt, hogy látnak lehetőséget, arra az egyikből vért is vettek, hogy klónozni lehet egy mamutot. Hát ha több ezer éves mamut múmiából mamutot lehetne valahogyan elővarázsolni, hát hogy ne lehetne akkor 14 év után egy országot visszatéríteni a demokratikus értékekhez. Nem várok más valakire, hanem a következményeivel együtt ott, ahol meg tudok szólalni, ahol tenni tudok valamit teszek, és mindig arra gondolok, hogy de kár, hogy mások, akik többet tudnának tenni, mint én, ezt nem cselekszik. Szerintem nagyon fontos témákról beszélgettünk, remélem nem csak kizárólag az én okulásomra. Köszönöm önnek, hogy tulajdonképpen arról szólt ez a párbeszéd, vagy abból indult ki, hogy mennyit ér az ember itt a mai Magyarországon, és hogy ennek kapcsán olyan sok minden más is szóba került.
például az, hogy mennyit ér és milyen is az élet a mai Magyarországon. Köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen. Ha önök is okultak ebből a mai beszélgetésből, kérem, azzal ismerjék el munkavégzésünket, hogy támogatják azt, akár a donabli.com Friderikus Podcast oldalon, ahol minden teendő magyarul olvasható, mert ez már egy magyar oldal, és itt már áfát sem kell fizetni a támogatásuk mellé. De természetesen továbbra is lehet támogatni minket a youtube.com-on, az oldalunkon, pontosabban a képernyőnk alatt a köszönet gomb megnyomásával, illetve a patreon.com-on is, ugyancsak a Friderikus Podcast oldalon. A képernyőnk alatt egyébként a tartalom leírás követően minden támogatási formának a leírásával találkozhatnak, és ott elolvashatják ezeket. Legközelebb friss beszélgetéssel a terveink szerint 2 hét múlva jövünk, addig kérem válogassanak akár az archívumunk 316 anyaga között, illetve visszamenőlegesen felhívom figyelmüket egy még valamikor a tavasszal közzétett, kissé elsikkadt, de szerintem nagyon érdekes beszélgetésünkre, amelyben ezekben az időkben a showbizniszben kétségtelenül a legjelentékenyebb világsztárnak számító Taylor Swiftről volt témánk, volt beszélgetés Fazekas Gergely muzikológussal, de Taylor Swift ürügyén a zenével kapcsolatosan olyan sok fontos és érdekes témát érintettünk vendégünkkel, hogy nem fogják megbánni, én mondom, ha megnézik, meghallgatják ezt a Taylor Swift ürügyén készült podcastünket is. Taylor Swiftnek a jelentőségét mutatja, hogy egy pár napja megjelent egy nagy cikk a New York Times-ban, amiben költőket kérdeztek meg arról, hogy mit szólnak ehhez, hogy a meggyötrött költőket fogja megidézni Taylor Swift. És akkor valódi, komoly irodalmi rangú költők nyilatkoznak erről, és az egyik azt mondja, hogy azért abban, amit posztolt ez a pár sor, abban az egyik sor az szerint a legmagasabb irodalmi színvonal, az úgy szól, hogy my muses acquired like bruises. Tehát a múzsáim, amelyekre úgy tettem szert, mint horzsolásokra. Ha ezt az ember egy picit elkezd ezen gondolkozni, hogy mit jelent a múzsa, ugye, aki ihleti az én művészetemet, akikre úgy teszek szert, ahogy a horzsolásokra, tehát hogy a költészet az ugye a fájdalomból jön létre. Ez egy nagyon régi, nagyon romantikus elképzelés. Nyilván sokan vannak, akik nem ebben hisznek, hanem abban hisznek, hogy a költészet az munka, le kell ülni az íróasztalhoz, és nem sírni kell, hanem dolgozni. De nagyon sok ember van, fiatal, idős, aki hisz ebben, és azért ennek vannak. És számos költő élete is ezt bizonyítja. És számos költő élete is ezt bizonyítja. Szóval hogy azért itt van egyrészt angolul gyönyörűen szóló rímelő sor, másrészt egy olyan nagyon izgalmas gondolat, amit szerintem ezt lehet boncolgatni. És akkor 2 hét múlva újra ugyanitt.